első ilyen deréktáji fájdalom az egy intőjel. A manuálterápiával tényleg az összes ilyen típusú diszfunkciót és deréktáji fájdalmat tudjuk kezelni. Tudjuk a gyulladást csökkenteni ezzel a technikával, tudjuk ott a helyi keringést javítani, azonnali fájdalomcsillapító hatása lehet. Nagyon jól lehet az izületi felszíneket így egy ilyen helyes pozícióba mobilizálni. Segít abban, hogy az izületi felszíneken lévő porc az egy picit így regenerálódjon. Az elején mondjuk a legtöbb fájdalom a porckorongból ered, de utána, hogyha az a porckorong már annyira megbetegszik, hogy szinte elsorvad, akkor a fájdalom az tovább megy, és majd onnantól kezdve akkor a gerincnek az izületei fognak fájni. Akkor az is elkopik, az is fáj, az is begyullad. Akkor mi történik? Lemerevedik az egész gerincünk. Akkor már nem csak a derekunk fog fájni, hanem a hátunk, nyakunk, stb. Tehát az a baj, hogy ez nem áll meg egy deréktáji fájdalomnál. Mozgásszervi problémák, gerincbetegségek, mi áll a háttérben, okok és terápiák, derékfájdalom, kattogás, gyulladás, porckorongssérv. El lehet kerülni? Mit tehetünk, ha már kialakult? A Segítség Mozgásklinika Podcast. A szakértő Szent Iványi Rita. A Mozgásklinika podcastjébe köszöntjük a nézőket, hallgatókat Szent Iványi Rita manuálterapeuta gyógytornásszal. Különböző mozgásszervi problémákat fogjuk körbejárni, egészen a megelőzéstől a kezeléseken át a gyógyulásig. Első adásunkban a derékfájdalom lesz a téma, de mielőtt rátérnénk az adásunk témájára, Rita, kérlek, mondjuk el azt a nézőknek, hallgatóknak, hogy miért volt ez most időszerű ezt a sorozatot elindítanunk? A pácienseink körében már régóta nagyon fontos az edukáció, hogy a gyógytornászaink megfelelően tájékoztassák a hozzánk forduló betegeket, hogy mi zajlik tulajdonképpen, amikor mozgásszervi panasszal érkeznek hozzánk. Minél több a megjelenésünk, annál többen találnak meg bennünket így külsősök is, akik lehet nem a mi pácienseink, de érdekli őket ez a téma. Így a kutatásaink is azt mutatták, hogy mivel sokkal több az érdeklődő, és sokkal több a gerincbeteg, mint amire mi számítottunk, hogy hasznos lenne ez a tájékoztatás a lakosságnak is, így a páciensek köréből egy picit kitekintve, hogy így a többi emberen is esetleg segítsünk azáltal, hogy tájékoztatjuk őket. Miért is alakulnak ki a különböző gerincbetegségek, hogyan lehet ezeket felismerni, milyen kezelési módok vannak ezekre. Az edukáció az már a megelőzésben is nyilván, ugye? Tehát, hogy abban is fontos. Azt gondolom, hogy a gyógyításban mindig fontos a megelőzés, ebben is fontos az edukáció. Na és akkor térjünk is rá, a derékfájdalom, ez lett az első téma, amivel foglalkozunk. Miért pont ez kell, hogy legyen az első téma? Tehát hogyan tapasztaljátok a derékfájdalommal jelentkező páciensek száma sokkal több, mint más problémával küszködő? Lényegesen nőtt így a páciensek köre a rendelőnkben is. Sokkal kevesebb páciens láttunk el, most már havonta 1000 páciens fordul hozzánk, akiket próbálunk itt segíteni gyógytornával és manuálterápiával, illetve az online felmérések is azt mutatták, hogy sokkal több a deréktáji fájdalom. Azt gondoljuk, hogy érdemes akkor ezt a témát jobban körülírni. Szeretnénk egy teljes körű tájékoztatást adni, és segíteni a betegeket abban, hogy hogyan lehet meggyógyítani a deréktáji fájdalmat. Ez a szám, amit mondtál, ez, ha az időt nézzük, az indulásotokhoz képest mennyit emelkedett, vagy csökkent? Most nem pontos számokra vagyok kíváncsi, csak úgy körülbelül. Hát azt gondoljuk, hogy napról napra többen keresnek meg, tehát látjuk, hogy milyen sok az új páciens, aki jelentkezik a rendelőbe, de azért vannak olyan programjaink, olyan terápiás programjaink, amikkel hosszú távon segíthetjük így az egészséges testmozgást, úgyhogy a meglévő páciensek köre is több. Így mondjuk a bővülés lényegesebb. Melyek az elsődleges okai egyébként a deréktáji fájdalmaknak, a derékfájdalomnak? Hát elsősorban valószínű, hogy abból adódik, hogy túl sokat ülünk, és a törzsünk az nem erre van kitalálva. Tehát ez a kiegyenesedett helyzet, erre adaptálódtak így a törzsizmaink. Az ülés az a legkedvezőtlenebb ilyen szempontból a gerincnek, hiszen
azok az izmok ülés közben nem dolgoznak, amik segítenék a medence körüli régiót, mert hogy ezen ülünk, tehát akkor ők nem tudnak aktívan részt venni ebben a munkában, és túl sok teher hárul így az ágyéki gerincre. Na most ez a teher, ez sajnos valamilyen kórkép formájában előbb-utóbb megjelenik így tünetekként is, és sajnos akár egy póckorong probléma, vagy egy kisizületi probléma könnyen kialakulhat, amit a páciensek derékfájdalomként élnek meg. Korosztály tekintetében egyébként hogy van az eloszlás? Tehát már egész fiatalon jelentkeznek ezek a problémák, vagy jelentkezhetnek? Nyilván nem egyértelmű, hogy mindenkinél jelentkezik. Egyre több a fiatalabb korosztályból hozzánk forduló. Ez azért is van, ott is fontos az, hogy persze, mert sokat ülünk. Egyébként nem csak az iskola, hanem a szabadidő tevékenység is sokszor így az ülés, hiszen a mobiltelefonokat is általában a kanapéból nyomkodjuk, vagy a gyerekek ugye nagyon sokat játszanak ilyen számítógépen, vagy tableten, és az is ugye szintén ülve történik, úgyhogy elsősorban az ülés, meg hát az, hogy eléggé elhanyagoltuk így a rendszeres testmozgást. Vannak, akik még mindig sokat sportolnak, de sokkal kevesebben vannak ők, mint akik egyáltalán nem sportolnak. Ezért ez a két hajlamosító tényező abszolút hozzájárul, hogy egyre több a gerincbeteg. Egyébként, ha nem megfelelően választott testmozgás is okozhat problémákat? Azt gondolom, hogy igen, és ez is egy ilyen meglepő dolog, hogy sokan azt mondják, hogy de hát ő sportol, vagy ő mozog, vagy de hát ő eljár tornázni, vagy kimegy futni. Viszont sajnos, hogyha kialakult egy deréktáji probléma, akkor azok az izmok, amik a deréktájon vannak, és ezek a mély izmok, amik a csigolyákat összekötő izmok, sajnos elveszítik ezt a jó funkciót, hogy ilyen ideg-izom kapcsolat kialakuljon bennük, ezért hajlamosabbak ezek az izmok arra, hogy teljes mértékben elgyengüljenek, akár egyfajta sorvadásnak indulnak. Ha már megjelent a deréktáji fájdalom, és mondjuk ez egy ilyen vészgomb volt valaki számára, hogy akkor na most már muszáj foglalkoznom magammal, és választ egy olyan sporttevékenységet, vagy egy olyan mozgásformát, amiben nem kíméli ezt a deréktáji szakaszt, vagy nem kedvezően terheli, akkor sajnos nagyobb problémát is okozhatunk ezzel valóban. Ezért is fontos az edukáció, hogy a páciensek tudatában legyenek annak, hogy mi az ő problémájuk, és azt milyen mozgásformákkal lehet gyógyítani. Tehát akkor, hogyha jól értem, ha valakinek, tegyük fel, nem is volt még semmilyen deréktáji fájdalma, vagy mozgásszervi fájdalma, de egy rosszul megválasztott sportot kezd el mondjuk nagy üzemben csinálni, szépen szólva, akkor ez okozhat problémákat előbb vagy utóbb, ha jól értem. Igen. Tehát, hogy itt azért érdemes szakemberrel beszélni ilyenkor, hogyha nem is tudom, megterhelő sportot szeretne választani? Igen. És az is fontos, hogy vannak olyan sportok, amik inkább technikai sportok, vagy nem tudom, hogy fogalmazzak, például egy labdajáték, vagy egy tenisz, vegyük például ezt alapul, ez egy nagyon divatos, és sokan elkezdenek teniszezni, és azt gondolják, hogy ha teniszeznek, akkor hát mivel jól elfáradtak, mindent átmozgattak, akkor ez kellően erősíti a törzsizmokat is. Nem. Tehát, hogy ehhez ugyanúgy kellene kiegészítő edzések, vagy ráhangoló gyakorlatok, amikkel segítik azt, hogy azok a mély izmok is dolgozzanak és aktiválódjanak, amik majd segítik a játékot természetesen, mert ott már nem arra koncentrál az ember, hogy hogyan tartja a derekát, és behúzza a hasát, vagy billenti a medencéjét, egyenese a törzse, hanem a tenisz közben például a játékra koncentrálnak. És igenis, aki intenzíven sportol, ott fontos, hogy akár a kiegészítő edzésben, akár a regenerációs fázisban, a nyújtásban hangsúlyt fektessen a deréktáji izmokra. És ilyen kiegészítő edzés alatt pontosan mit értünk, hogy ebben is szakember tud segíteni, hogy mi lehet az? Azt gondolom, hogy a személyi edzők is sok esetben nagyon hasznos tanáccsal el tudják látni a pácienseket, főleg, hogyha megelőzésről van szó. Viszont a kialakult problémánál már érdemes gyógytornásszal, vagy gerincre specializálódott ilyen mozgásszervi szakemberrel beszélni. Tehát a túl sok mozgás, illetve a helytelenül megválasztott mozgás sem jó, vagy sport, amivel erőteljesebben használja nyilván az ember a testét, az izmait, illetve az sem, hogyha valaki egyáltalán nem sportol, nem csinál semmit, és mondjuk például ülőmunkát végez. Akkor hol van az arany középút? Mi az, amit lehet tenni annak érdekében, hogyha tegyük fel valaki tényleg 8 órát ül az irodába,
annak azért, hát hogy mondjam, fáradtan hazamegy, nem biztos, hogy van ideje, kedve bármit is csinálni, sportolni akár. Hát, hogy hol van a középút, hát ez a legfontosabb szerintem, hogy mindahogy az életünkben mindenben így az egyensúlyra próbálunk törekedni, ez is fontos, hogy a mozgással kapcsolatban is egyfajta egyensúlyra törekedjünk. Bár azért megjegyezném, hogy kevesebb galibát szokott okozni a több sport, mint a kevesebb sport. Viszont fontos tényleg az, hogy az apró mozgásokat is tudatosan beépítsük a mindennapokba. Tehát lehet, hogy elegendő az, hogy mondjuk nem ülök 8 órát, hanem többször fölállok, átmozgatom magam, sétálok, akár bent az irodában, vagy kihasználom arra a pihenőt, az ebédszünetet, hogy egy kicsit sétáljak, mozogjak, akkor a lépcsőt választom, a lift helyett, vagy nem zavar annyira, hogyha messzebb tudok parkolni, mert az a kis séta az elegendő, hiszen ültem 45 percet a dugóban, és feltételezhetően az irodában is ülni fogok még 8 órát, tehát egyáltalán nem probléma, hogyha egy picit gyalogolnom kell. A testtartás korrekciója, hogy napközben is odafigyelek többször, hogy hogyan ülök, kihúzzam magam, változtassak a testhelyzetemen is, ülés közben is lehet úgymond többféleképpen ülni, akármilyen széken. Tehát lehet, hogy ez is egyszerű, hogyha egy picit erre fókuszálok, kihúzom magam, illetve többet gyaloglok. Már ez is elég, hogyha mondjuk tényleg időt is kell spórolnunk, meg energiát is, de mégis muszáj a mozgást valahogy visszahozni az életünkben. Meg hát az is nagyon jó, hogyha mondjuk a munkáltatók is figyelnek arra, hogy esetleg olyan dolgokat beépíteni a vállalatokhoz, ugye a munkavállalók számára, hogy akár hát most nem tudom, a konditerem szót ezt így merjem használni, vagy inkább ne? Hát ezek nagyon extra dolgok, és nagyon klassz lehetőségek, bár a saját rendelőinkben mi is felszoktuk szólítani a recepcióst, hogy szerintem nyugodtan fölállhat egy kicsit a székről, és sétálhat. Tehát ez a tudatosság, ez azért először bennünk kell, hogy valahogy így elinduljon, és később meg örülünk annak, hogyha a munkáltató nem korlátozza ezt. Tehát klassz dolog, hogyha van valami szabadidő tevékenységre, vagy mozgásra lehetőség, akár így a cégen belül, de azt gondolom, hogy ez a tudatosság, ez belülről kell, hogy fakadjon elsősorban. Egyébként olyan érdekesen most az jutott eszembe, hogy nyilván nem általánosítva, de a legtöbb embernek egy életmódváltásnál, vagy egy ilyen problémánál nem a sport vagy a mozgás lesz az első, amin elkezd gondolkodni, hogy azt beépítem az életembe, hanem előbb lesz mindenféle más, nem tudom, több szabadságot veszek ki, máshogy táplálkozom, és a sport, de mondom nem általánosítva, biztos van olyan is, aki nem így gondolkodik, de én azért így az ismeretségi körömbe inkább azt látom, hogy minden más az első, és csak utána jön a sport, a mozgás. A túlterhelt emberek számára a szabadság az már önmagában pihentető. Sokszor mondjuk ez nem deréktáji fájdalom, hanem nyaki tünetek. Azért a nyakfájdalmat sokszor így a stressztől, vagy így szintén ugye a helytelen testtartástól, de hogy így a stressz is fokozza ezeket a tüneteket. A páciensek is elmondják, hogy ha szabadságra mennek, akkor kevésbé fáj a nyakuk. Nyilvánvalóan a pihenés, az, hogy törődsz magaddal, az lehet, hogy már félgyógyulás. Bár az én ismeretségi körömben inkább olyanok vannak, akik elszaladnak venni egy futócipőt. Milyen nagy terveik vannak, hogy mennyit fognak mozogni, aztán ez a futócipő éppen, hogy egy kicsit kopik a talpa maximum, mert hogy ez mondjuk alább hagy, mert hogyha hideg van, akkor már nincs kedvük futni, vagy ha esik az eső, vagy ha szél fúj, vagy hogyha van más program, akkor már lehet, kifogás, hogy ezt egy kicsit háttérbe szorítják. Akkor visszatérve még egy picit a derékfájdalomra, hogy melyek azok a vizsgálatok egészen pontosan, amiket te végzel egy ilyen derékfájdalomnak a felderítésére, illetve milyen terápiás módszereket szoktál ajánlani a pácienseidnek? Ezt mindig elmondjuk a betegeknek, hogy a deréktáji fájdalom, vagy a derékfájdalom az egy tünet. Annak még számtalan oka lehet, és akkor jó egy terápia, hogyha célzott, tehát azt az okot fogjuk tudni megszüntetni, ami kiváltotta ezt a tünetet. Én őszintén szólva örülök annak, amikor az első ilyen deréktáji fájdalomnál nálunk jött ki a páciens, akkor a legnagyobb lehetőség arra, hogy onnan lehet ilyen nagy sikereket alkotni. Az nagyon jó egy terapeutának, hiszen először kell ezzel a problémával szembesíteni a pácienst. Szerintem a leghatékonyabb is ilyenkor a terápia, sokkal könnyebb kezelni is a beteget ebből a szempontból, és a legjobb eredményeket is ilyenkor érünk el. Tehát az első ilyen deréktáji fájdalom az egy intőjel. Ha ilyenkor gyógytornász manuálterapeuta kezébe kerülünk,
akkor általában egy ilyen részletes állapotfelmérést, egy ilyen részletes vizsgálatot végez rajtunk. Ilyenkor megnézi, hogy milyen a testtartásunk, az nagyon fontos egyébként, sokkal fontosabb, mint amennyit beszélünk róla. Tehát egy helyes testtartásnál sokkal kevesebb a mozgásszervi probléma, hiszen így vagyunk összerakva, hogy a biomechanika az segít bennünket ebben. A helyes testtartásnál ideálisak ezek a biomechanikai erővonalak, és kevesebb egyszerűen a kedvezőtlen terhelés az izületeinkre, az izmainkra. A helyes testtartás vizsgálata az első, hogy hogyan tartjuk magunkat. De tudjuk egyáltalán ezt, hogy mi a helyes testtartás? Tehát tudják az emberek úgy általában? Mit tapasztalsz? Valószínűbb, hogy nem. Kevés olyan sporttevékenység van. Általában az ilyen keleti mozgások azért sokkal több hangsúlyt fektetnek a helyes testtartásra, vagy ezek a harcművészetek. Tehát ott azért fontos, hogy állunk be. Ugye mi miatt? Az erőviszonyok miatt. Hogy azt gondolom, hogy kevesen tudják, de azért ez szerintem tanítható. Kell valaki, aki ezt elmondja, és megérezteti ezt a páciensekkel. Szóval a testtartás vizsgálat az első, utána megnézzük az aktív mozgásvizsgálatokat, megnézzük a passzívan, hogy mennyire mozgathatók azok az izületek, azok a struktúrák, megnézzük így a csigolyáknak az egymáshoz képest a mozgását, elvégzünk pár olyan tesztet, ami igazolja azt, hogy valóban onnan ered a probléma, amit mi gondolunk, ugyanis ezt az egészet egy ilyen részletes anamnézis felvétel előzi meg, amikor rengeteget kérdezzük a pácienst a fájdalmáról, hogy hol fáj, mikor nem fáj, mire fokozódik a fájdalom. Ez a beazonosítás véget gondolom, ugye? Tehát, pontosan. Van-e ennek a fájdalomnak napszakingadozása? Vannak-e olyan mozdulatok, amik kiváltják ezt a fájdalmat? Egy ponton fáj, vagy tenyérnyi területen fáj? Kisugárzik-e a fájdalom? Tehát erről a fájdalomról 3 oldalt írunk, és végül kialakul bennünk egy elképzelés, egy hipotézis, hogy ugye mi lehet az, ami valóban a probléma oka, és erre speciálisan végezzük már ezeket az említett mozgásvizsgálatokat és teszteket. És ezáltal egy ilyen okfejtő gondolkodással tényleg közelebb jutunk ahhoz a struktúrához, ami kimondottan ezt a problémát kiváltotta a páciensnél. Ez például egy deréktáji fájdalom esetén lehet egy porckorong. Hogy valakinek porckorong kitüremkedése, vagy porckorong sérve van, de nem menjünk ilyen messzire, lehet, hogy elég csak egyfajta porckorong elváltozás. Tehát nem biztos, hogy ez már egy konkrét kórkép, hanem lehet, hogy egy kedvezőtlen terhelésből kialakult valamilyen elváltozás, egyfajta diszfunkció. Ennek tipikus tünete van, amit egy manuálterapeuta gyógytornász nagyon könnyen felismer. Ehhez még MR-felvétel sem szükséges, vagy bármilyen képalkotó, mert tényleg ezek a tesztek megbízhatóak. A legtöbb esetben. A porckorong problémán kívül előfordulnak még ilyen izületi fájdalmak, ezek a gerinc kisizületeire gondolok ilyenkor, itt is lehet nagyon-nagyon sokféle kisizületi fájdalom, de ennek is megvan a maga tünete. Tehát el fogja mondani a páciens az, hogy neki nem ülés közben fáj a dereka, hanem mondjuk a sok áldogálás váltja ki a panaszait. Ez már segít bennünket, hogy mire gondoljunk. Úgyhogy a számtalan deréktáji fájdalom közül kiválasztjuk azt az okot, amit a páciens tünetei alapján mi úgy láttunk, hogy leginkább ott van a probléma, és azt kell kezelnünk, és így építjük fel a terápiát. Ez lehet mondjuk egy deréktáji fájdalomnál előfordulhat az is, hogy valami szervi probléma csak kisugárzik, és akkor deréktáji fájdalomként apostrofálja a páciens, de nem valószínű, hogy az a baj. Igen, abszolút, és sokat tanultunk is erről, hogy melyek a nem mozgásszervi eredetű deréktáji fájdalmak. A menstruáció alatt azért a nőknek előfordul, hogy fáj a derekuk, nagyon sok olyan belszervi gyulladás van, ami mondjuk okozhat deréktáji fájdalmat. Azért a terhesség sem betegség, viszont ott is előfordul a deréktáji fájdalom, tehát hogy vannak olyan kórképek, most csak néhányat említettem, de nyilván sokkal több ilyen probléma előfordulhat, amik deréktáji fájdalommal
jelentkeznek, de ezek nem lesznek specifikusak azokra a mozgásszervi tesztekre, amikre viszont a diszkogén vagy a kisizületi panaszok reagálnak. Azért is jó szerintem elmenni egy manuálterapeuta gyógytornászhoz, mert ő tényleg megfelelő vizsgálatokkal, tehát nem hiába tölti azt az időt ezzel, hogy csendben nézegeti a törzset, illetve emelgeti a lábat, és hajlítja a derekat, tehát ezt nem hiába teszi, tehát ilyenkor ő folyamatosan figyeli a mozgásokat, és a mozgás láncot, tehát a bekapcsolódási sorrendet, és keresi azt az okot, ami kiváltja ezt a panaszt. Mindjárt rátérünk a terápiákra is, viszont volt egy mondatod, ami nagyon megragad bennem, hogy mondtad, hogy ha a páciens az első derékfájdalomnál megkeres titeket, hogy volt olyan páciens, aki az első fájdalomnál megkeresett, mert az jut eszembe, hogy ha valakinek egy picit elkezd fájni a dereka, akkor nem biztos, hogy elsőre szakemberhez megy, sőt, lehet bekap egy fájdalomcsillapítót, és jobb lesz ez, lefekszem egy jó kemény földre, vagy egy jó kemény matracra is, sokkal jobban leszek. Igen, szerencsére van most már ilyen páciens, de képzeld el, hogy ezeket így tanítják nekünk, tehát, hogy mennyire fontos az, hogy ez volt-e az első ilyen derékfájós esemény a páciens életébe, vagy már előfordult régebben ilyen deréktáji panasz, csak akkor valahogy kezelte, és most lehet, hogy azok a praktikák nem váltak be, és ezért fordult hozzánk. Ez nagyon sokat számít, hiszen azt gondolom, hogy a fájdalomnak a progrediálódása, illetve az, hogy mikor válik egy akut probléma egy krónikus problémává, az pont ilyen, azokat pont ez befolyásolja. Hogyha valaki első alkalommal gyógytornászhoz fordul, ami tényleg előfordul mostanában, szerencsére az internetnek, hiszen így könnyebben tudnak tájékozódni a páciensek, és lehet, hogy sikerül egy olyan hiteles információhoz jutniuk, ahol ezt leírják, hogy a deréktáji fájdalom az abszolút gyógytornász hatáskör. Nem tudom, hogy miért az a gyakorlat, hogy deréktáji fájdalomnál elsősorban háziorvosokat, vagy esetleg reumatológusokat keresnek meg, mert ez elsősorban egy gyógytornász hatáskör lenne, és hogyha nem tud a gyógytornász segíteni, vagy azt látja, hogy ez a probléma már nem az ő kompetenciája, akkor a gyógytornász fog javasolni majd olyan szakembert, akihez érdemes fordulni. Ez lehet egy idegsebész, ne adj Isten, lehet reumatológus, lehet az, hogy a háziorvoshoz kell visszamenni, további vizsgálatok szükségesek, de az első deréktáji epizódnál érdemes terapeutához fordulni, ez egyértelmű. És nyilván nem fájdalomcsillapítóval indítani, ugye? Tehát, hogy az sem egy jó megoldás. Tehát például, ha valaki elmegy egy gyógytornászhoz, az én így most józan paraszti ésszel kilogikázva, nem igazán jó egy fájdalomcsillapító hatása alatt menni el, mert akkor nem igazán tudja elmondani a fájdalmait a páciens. Hát lehet, hogy ez így van, a nagy fájdalmak azért provokálhatók a tesztekkel, akkor is, hogyha fájdalomcsillapítót vett be a páciens. Azért a fájdalom az gyötrő valaki számára. Én azért annak a híve vagyok, hogy azt mielőbb csillapítsuk. Természetesen vannak nem gyógyszeres fájdalomcsillapító kezelések is, ilyen például a manuálterápia. Akkor tehát, hogy tudunk olyan technikákat, amik akár azonnal csökkentik a páciens fájdalmát, és legalább már az okot is megszüntetik, ellentétben mondjuk egy fájdalomcsillapító tablettával, ami csak a tünetet kezeli, de azért a fájdalommal ne éljen a páciens, tehát azt a fájdalmat minél előbb csökkenteni kell, ez egyértelmű. Tudunk beszélni egy picit ezekről a technikákról, ezekről a speciális gyakorlatokról, néhányat megemlítve, amivel ti segítitek a pácienseket ilyen problémák esetén? Igen, a deréktáji fájdalmak közül ugye a leggyakoribb azért a porckorong probléma okozta deréktáji fájdalom, tehát hogy ezek a porckorong kitüremkedések, porckorong sérvek. Ezeknek például az élvonalbeli terápiája az egyértelműen a McKenzie módszer. Ez egy olyan mechanikai terápia, amivel segítjük a porckorongot, hogy visszahúzódjon. Tulajdonképpen ez a kitüremkedett rész visszahúzódik a csigolyák alá, és újra jól ellátja a funkcióját. Ez a technika nagyon jól alkalmazható a porckorong sérves betegek köreiben. Sokszor szinte teljesen tünetmentessé lehet őket tenni, főleg, hogyha időben terapeutához fordulnak, és abszolút ilyen szempontból élvonalbeli, hiszen több tanulmány bizonyította ennek a hatásosságát. Az egyik legkedvezőbb ebben a terápiában, hogy
úgy alakították ki a módszert, hogy ne legyen egyfajta terapeuta függőség, tehát hogy a páciens magának otthon egyedül is el tudja végezni ezeket az egyszerűbb gyakorlatokat. Nyilván kell a terapeuta, mert nem mindegy, hogy milyen gyakorlatanyagot alkalmazunk, viszont utána, ha megtanulta ezt a páciens, akkor otthon is tudja csinálni. Ezáltal csökkenti ugye ezt a terápiás függőséget, illetve a betegségtudatot, mert nagyon gyorsan hozza az eredményt, nagyon hamar tünetmentessé válnak, és utána már akár vissza lehet térni egy egyszerűbb gerinctornához, vagy utána később valami olyan testmozgáshoz, amivel tovább erősíti ezt a deréktáji szakaszt. Úgyhogy a McKenzie-t emelném ki elsősorban. Viszont ugye az én kedvencem nyilván manuálterapeutaként a manuálterápia, hiszen a manuálterápiával tényleg az összes ilyen típusú diszfunkciót és deréktáji fájdalmat tudjuk kezelni. Tudjuk a gyulladást csökkenteni ezzel a technikával, tudjuk ott a helyi keringést javítani, azonnali fájdalomcsillapító hatása lehet, nagyon jól lehet az izületi felszíneket így egy ilyen helyes pozícióba mobilizálni, segít abban, hogy az izületi felszíneken lévő porc az egy picit így regenerálódjon, tehát szerintem nagyon-nagyon sokoldalú és nagyon hasznos, és ez még csak az izületi oldala, ezen felül ott van még az ilyen lágyszöveti része, amikor a kötőszövetet, a faszciákat, az izmokat kezeljük vele, úgyhogy a manuálterápia az ezért nagy lehetőséget kínál így a deréktáji fájdalmak kezelésében. Szerintem minden deréktáji fájdalom esetén van olyan technika, amit meg lehet próbálni alkalmazni, és gyorsítja egyszerűen a regenerációt. A manuálterápiával majd egy egész műsorban fogunk foglalkozni. Egy picit még visszatérve erre a terapeuta függőségre említetted ezt, ez mit akar pontosan? Tehát, hogy valaki csak akkor érzi jól magát, vagy csak akkor szűnnek a fájdalmai problémái, hogyha a terapeutához megy, holott otthon is tudna mondjuk olyan gyakorlatokat végezni, ami segít neki a jól létéhez? Igen. A cél az, hogy ez tudatosuljon a páciensekben, hogy mi a helyes testtartás, hogy hol érzi jó pozícióban ő a saját derekát, medencéjét, gerincét. Hogyha ehhez mindig terapeuta kell, akkor ez hosszú távon ez nyilván kudarcba fullad, mert hogy nem lehet folyton terapeutához járni. Tehát, hogy a terapeuta abban segíti a pácienst, hogy csökkentve a fájdalmat, megoldja az okot, elkezdi erősíteni ezeket az izmokat, segíti a helyes testtartást, de ennek a fenntartása már a páciens feladata lesz. Van-e még esetleg más olyan tényező, amit nem említettünk, és mondjuk hozzájárulhat a derékfájdalom kialakulásához? Hát a mozgáshiány mellett azt gondolom, hogy szintén szoros összefüggésben van, de talán a testsúlya az, ami hozzájárulhat ehhez, hiszen a túlsúlyos betegek esetén sokkal nagyobb százalékban alakulnak ki ugye izületi problémák, ilyen szempontból deréktáji fájdalom is, tehát nem mindegy, hogy mekkora erőt kell cipelni a törzsnek. Ez viszont már sokkal komplexebb, mert itt kevés önmagában az izomerősítés, hanem nyilván a testsúly csökkentéssel is foglalkozni kell, ami sokszor egy összetett feladat. Mert azért ez nem mindig csak abból áll, hogy akkor diétázunk és kész. Tehát vannak olyan túlsúlyosok, akik valamilyen anyagcsere probléma miatt alakulnak ki ezek a felhalmozódott kilók nyilván, vagy a testzsír százaléka miatt nő. Tehát, hogy vannak olyan kórképek, amik sajnos ezzel járnak, illetve vannak olyan betegségek, amikor nem tudnak annyit mozogni, például olyan kardiológiai problémák, amikor nehezebb a testmozgás, egy nehéz légzés vagy bármi miatt, tehát hogy az ő testsúlycsökkentésük már tényleg szakember feladata, és több szakember bevonásával történik, hiszen a társbetegségeket ugyanúgy kezelni kell, mint mondjuk ezt a kialakult deréktáji fájdalmat. Arról meg nem is beszélve, ugye, hogy azért ezek a fájdalmak, ez mindenképpen az életminőség romlásához vezet, mert ez hozza magával az, hogy nem tud járni, dolgozni, sőt, ilyen pszichés problémákat is hozhat magával. Tehát, hogy ez egy ilyen véget nem érő folyamat, hogyha az ember nem megy el időbe szakemberhez. Önmagában a betegség ez egy ilyen folyamat, viszont azt tapasztaltuk, hogy a deréktáji fájdalmat az sokszor nem betegségnek élik meg a páciensek, ami részben jó, részben viszont egy hibás hozzáállás, hiszen emiatt a kezelést is hanyagolják.
Volt olyan online felmérésünk, ahol azt tapasztaltuk, hogy a betegek többsége inkább csendben tűri a fájdalmat. Mert úgy gondolja, hogy jó, hát csak a dereka fáj. Mindenkinek fáj. 40 fölött már fájnia kell. Ilyet is hallottam. És ezt gondolom, tehát, hogy hosszú életet azért jó életminőségben szeretnénk élni mindannyian. De most fájdalommal élni, tök mindegy, hogy az deréktáji fájdalom vagy fogfájás, az nem annyira jó. Érdekes módon, hogyha a fogunk fáj, akkor azonnal orvoshoz fordulunk. De hogyha a derekunk fáj, akkor hajlamosak vagyunk ezt hanyagolni, vagy hát halogatni mindenképp. Hát azt mondjuk nem értem, hogy miért. Hogyha valamink fáj, akkor azért az egy tünet, az a szervezetnek egy jelzése, és ezt a jelzést vegyük komolyan. És akkor, hogyha jól értem, első ilyen derékfájdalomnál érdemes felkeresni szakembert. Tehát az nem járható út, hogy jó, most bevettem egy fájdalomcsillapítót, elmúlt. 1 hét múlva megint előjön, megint bevettem egyet, elmúlt. És akkor ezt így csinálom egy ideig. Hanem ezt érdemes már az első ilyen után lépni magyarul. Nemhogy egy ideig, hanem képzeld el, hogy aki ezt csinálja, hogy nem megy szakemberhez, hanem ilyen házi praktikákkal otthon, de nem van aktív néhány tornával, mert az más, aki mondjuk úgy dönt, hogy elkezd aktívan tornázni, és észreveszi, hogy sokkal jobb az egészsége, tehát hogy nem fáj annyira a dereka, és csökkennek a tünetei, hanem aki tényleg ilyen tüneti kezelést alkalmaz csak. Ott az a baj, hogy akkor ez egy élete végéig. Tehát, hogy ez nem lesz olyan, hogy akkor egyszer csak már nem fáj. Maximum az történhet, hogy megváltozik a fájdalom. Mert hogy az elején mondjuk a legtöbb fájdalom a porckorongból ered, de utána, hogyha az a porckorong már annyira megbetegszik, hogy szinte elsorvad, akkor a fájdalom az tovább megy, és majd onnantól kezdve akkor a gerincnek az izületei fognak fájni. Akkor az is elkopik. Az is fáj, az is begyullad. Akkor mi történik? Lemerevedik az egész gerincünk. Akkor már nem csak a derekunk fog fájni, hanem a hátunk, nyakunk, stb. Tehát az a baj, hogy ez nem áll meg egy deréktáji fájdalomnál. Ha már mozgásról beszélünk, meg sportról, akkor az izmok erősítése is fontos? Természetesen a deréktáji fájdalom esetén az egyik legfontosabb az aktív torna, tehát hogy abszolút a mi izmok erősítését és a törzsizmok aktivitását, azt minél előbb el kell kezdeni, és ezt fent is kell tartani. Tehát érdemes később is az edzések során kitérni ezekre a gyakorlatokra, amikor ezek a törzsizmok dolgoznak. Ezek segíteni fognak. Egyébként gyenge izmokkal nehéz helyesen tartani magunkat. Tehát elfárad a hátunk, logikus, hogyha igen, azt kérjük valakitől, hogy hát húzza ki magát. Viszont ha valakinek erősek az izmai, megfelelő állóképességűek az izmai, akkor képes lesz a helyes testtartás fenntartására is. Milyen érdekes, hogy most, ahogy ezt így mondtad, azt mondom, hogy logikus tényleg, de az ember bele se gondol az összefüggésekben, ilyen esetben. Beszéljünk egy picit az eredményekről is, hogy milyen hosszú távú eredményeket, előnyöket tapasztaltál így a praxisod során. Azt gondolom, hogy a legjobb az a felismerés, hogyha kellő időt és energiát szánunk arra. És a magánegészségügyben azért ez egy kicsit könnyebb, hogy a pácienst meghallgatjuk, tájékoztatjuk később, hogy valóban, amit ő érez, az miért alakulhatott így ki, mi történt ott a gerincében, mi történt a porckorongjában, hogy húzódnak az izmok, miért fontos a medence helyzete, akkor egyszerűen így ilyen rácsodálkozással tekint arra a gerinc makettre, vagy arra a poszterre, így felismeri, hogy valóban tényleg ezzel sokkal könnyebb lenne foglalkozni, hogyha értenénk, miről szól. A legjobb eredményt az edukációval lehet elérni. És az állapotfelmérés azon felül, hogy arról szól, hogy kiderítsük, hogy mi a problémája a betegnek, ezt egyébként sokszor a gyógytornász már az első 10 percben tudja, és egy állapotfelmérés egy órás. Azért a legtöbb időt azzal tölti, hogy tájékoztassa a pácienst, mert a megfelelő tájékoztatás az már fél siker lesz, hiszen ott nem csak arról tájékoztatjuk, hogy akkor milyen terápiás lehetőségeink vannak, hanem főleg arról tájékoztatjuk, hogy mi történik így az ő testében, és igazából így igazolódik, hogy igen, ő pontosan ezt érzi, tehát megfelelő empátiával fogadjuk az ő fájdalmát, de szakmailag alátámasztjuk, hogy igenis ez miért jelenhetett meg. És már szinte magától tudja a választ, hogy akkor mi a megoldás erre. Tehát ha ezt megértjük, az egy nagyon nagy eredmény szerintem.
hosszú távon az életminőségét tudjuk javítani, és nem csak egy fellángolás lesz a terápia, hogy jó, akkor most mindegy, elmegyek 5-ször a gyógytornászhoz, mert fáj a derekam, aztán már, hogyha nem fáj, akkor többet nem megyek oda, ugyanis ez a fájdalom az előbb-utóbb utolér, tehát, hogy az újra megjelenik sajnos, hogyha nincs a törzsizom megerősítve, és hogyha nem épül be a testtartás korrekció a mindennapokban. Hát én azt gondolom, hogy most ezzel a műsorral, ezzel az adással is edukáltuk a nézőinket, hallgatóinkat, és hát remélem, hogy az első derékfájásnál már majd felkeresnek szakembert, hiszen, mint hallották, nagyon fontos egyik pontja volt a mai beszélgetésünknek. És akkor a legközelebbi podcastben pedig már majd, ahogyan azt ígértük, a manuálterápiáról fogunk beszélgetni. Tartsanak velünk akkor is!